Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, igen nehéz úgy a gyermeknevelési cikkek áfa tartamáról és a családok megsegítéséről napirend utáni tartanom, hogy kormánypárti képviselők tekintetében csak elnök urat tisztelhetem meg a teremben, és a korrektség jegyért azért jegyezzük meg, hogy ő itt van, és én ennek nagyon örülök, de a szemközti padsorokban ugye válaszadásra képes államtitkárt nem látok, pedig egy mai eseményről szeretnék beszélni, és annak a következményeiről, amelyek túlzás nélkül nemzet stratégiaiak. A költségvetés módosítása során a mi politikai közösségünk, a Jobbik Konzervatívok egy a hagyományokat tisztelő és a családokat támogató hozzáállás jegyében felhívta a figyelmet egy nagyon-nagyon fontos problémára, amely azt illeti, hogy a demográfiai fordulatról ebben a házban mi rengeteget beszéltünk, ugyanakkor a gyermeknevelési cikkek adótartama egész Európában itt a legmagasabb. Lehet, hogy világszintű rekordot is jelent a 27%-os áfa, amely egy babakocsin, gyermeknevelési cikkeken vagy éppen a pelenkán is rajta van. De azt látjuk, hogy miközben a családtámogatási rendszer elemei folyamatosan inflálódnak el, sajnálatos módon az infláció gyorsabban pörög, mint ahogy ezeknek az összege emelkedhetne évről évre, azt látjuk, hogy a gyermeket nevelő családok egy rettenetesen nehéz helyzetben évről évre egyre többet és többet fizetnek be az államkasszába, a gyermeknevelési cikkekben lévő áfa képében, és hát egyre kevesebbet ér az a támogatás, amit a gyermekneveléshez megkaphatnak. És hogy ezt számszerűsítsük is, a KSH bár néha nagyon furcsa dolgokat mér, eddig az évig például, vagy az előző évig a CD lejátszására alkalmas hifi torony és a kihajtogatható autós papírtérkép árváltozását is mérte, azért mér olyan tételeket is, amelyek a tárgykörünkhöz tartoznak, és sokkal inkább tanulságos megvizsgálni az árváltozásukat. Példának okáért a babakocsi, de gyermekneveléshez azért viszonylag szükséges, árváltozása drámai volt az elmúlt két évben. Most egy, hát talán így az átlag szükségleteknek megfelelő babakocsit olyan 108 ezer forintért lehet megvásárolni, KSH adat, nyilván tudnánk drágábbat és olcsóbbat is találni, de azt érdemes megvizsgálnunk, hogy ez a 108 ezer forint rögtön 85 ezer lehetne, hogyha 27%-os áfát Magyarország a családoknál hagyná. A helyzet az, hogy azért ez több tízezer forintos különbség, és elgondolkodtató, hogy mi az oka annak, hogy ezt az ebből eredő nyilván nemzetgazdaságilag nem annyira jelentős 27%-okat az állam mégis megtartja. Egy gyerekcipő esetében is lehet, hogy csak néhány ezer forintnak tűnik, de a 12.600 forintos gyerekcipő rögtön 9.900 forintba kerülne csak, hogyha az állam nem tenné el a rekorderáfát, még egyszer mondom, gyermeknevelési cikkek után. A gyermekeket nevelők pedig tudják, hogy egy bébi ételből, főleg ha több gyermek is van, naponta akár több is elfogy. Itt a kecskeméti márkájú is 600 forint fölötti áron érhető el bizonyos boltokban. Ez rögtön 500 forint környékére csillapodna ár tekintetében, hogyha az áfát elengedné Magyarország. Éppen ezért szeretnénk arra kapacitálni Magyarország kormányát, hogy az összes gyermeknevelési cikken engedje el az áfa tartamot, csak az áfa bevételi soron, mint egy 1000 milliárddal többet szed be az állam, mint egy évvel ezelőtt. Ezen 1000 milliárdos többletnek az egy tizede kellene talán csak ahhoz, hogy a gyermeket nevelő családok ezt a kedvezményt, könnyítést megkapják. Ezzel szemben, amikor most a költségvetés módosítása során én benyújtottam az ezt célzó javaslatot, akkor meglepő módon a gazdasági bizottságban nem egy udvarias tartózkodással kaszálták ezt el, hanem egy egyértelmű nem szavazattal. Én nagyon bízom benne, hogy ez a kormány részéről nem egy örökös üzenet a gyermeket nevelő családok terheinek az el nem ismerése tekintetében. El kell ismerni ezeket a terheket. Infláció követő családtámogatási rendszert kell felépíteni minden egyes eleme tekintetében, de ami a legfontosabb, az alapvető élelmiszerek és még inkább a gyermeknevelési cikkek tekintetében Magyarországnak egy válsághelyzetben ott kellene hagynia az adó összegét az érintett családoknál. Ez többféle technikával is megtehetné, kizárólag a szándékon múlik. Mi a szakmai koncepció kidolgozásával természetesen jobboldali ellenzéki pártként mindig hozzá fogunk járulni ahhoz, hogy a családok terhein könnyítsünk, de a kormányra lenne szükség, hogy ezt végre meglépje, mert nem lehet demográfiai fordulatot várni, nem lehet ilyet vizionálni, hogyha a családok terhei folyamatosan emelkednek, és még ilyen egyértelmű esetekben sem könnyítenek az őket a mindennapokban terhelő problémákon. Köszönöm a figyelmet!
Thank you.